Jó reggelt kívánok, üdvözlöm a kedves nézőket, Önök a Heti TV-t és a Pirkada című reggeli politikai magazinműsorunkat látják. M. Kende Péter vagyok, és már is nagy szeretettel köszöntöm első vendégünket, Becsei Zsoltot. Volt EP képviselő, államtitkár volt, diplomata is volt, úgyhogy fogunk Európáról beszélgetni, ha az megfelel, de mindezek előtt kötelező gyakorlaton túlesünk. A Luach, a zsinagógai naptár szerint 5782-t írunk még mindig, Ádár-Séni havának 27. napja van. Ezzel szemben a Gergely naptár úgy szól, hogy 2022. március 30-a van, szerda, a Zalánok ünneplik névnapjukat. A mai önkényesen kiválasztott születésnaposunk 116 évvel ezelőtt született Gelléri Andor Endre író. Időjárás. Ma még 22 fok is lehet. Sajnos a hétvégén lehűlés jön, ellenben jön az eső, ami nagyon fontos, mert most nagyon kell az agráriumnak az eső. A középárfolyamokat tekintve a Magyar Nemzeti Bank információi alapján az euró 367, míg az amerikai dollár 330 forinton áll. És végezetül együttérzésünket fejezzük ki a hajnali merénylet, izraeli merénylet áldozatainak. Bené Brakban a jelenlegi információk szerint 5 ember gyilkoltak meg a terroristák. De most sokkal fontosabb, hogy Európáról beszélgessünk. Merre, általánosítható kérdés, mert nagyon frázisnak tűnik, pedig nem, merre tovább Európai Unió? Már azért is kérdezem, mert az orosz-ukrán háború kapcsán is számos gazdasági kérdés merül föl. Mit érdemes, mire érdemes figyelni, milyen tendenciák várhatóak? Én azért nem lennék pessimista, inkább optimista vagyok az Európai Unióval. Először is mindig a válságok lendítik tovább az Európai Unió fejlődését, békeidőben általában ez soha nem történik meg, hiszen nagyon nehezen tudják azt eldönteni, mikor, miben mondjanak le, milyen kényszer hatására a szuverenitásba is adják közösbe. Egyébként nem viszik el, csak közösbe adjuk a szuverenitást. Én azt gondolom, hogy itt is most ez a helyzet állt elő, például az orosz-ukrán válságnál pont a közös védelempolitika az valószínűleg egy nagy lökést kap. Azért eddig ez példátlan volt, hogy együttesen eldöntötték, mindenki lemondva a vétójogáról, ami létezik, mind a 27, hogy fegyvereket vesznek, adnak Ukrajnának. Tehát hogy történtek olyan lépések, ami azért előtte nem biztos, hogy elképzelhető volt. Ugye az Európai Uniónak a másik oldal, tehát amellett, hogy mélyülni fognak bizonyos együttműködési tendenciák, tehát ez lökést ad ahhoz, hogy átlépjünk valamén. Ugye most az újkori hír az, hogy új irányelvek születnek ugye a kötelező tározásokról, közös beszerzésekről, tehát a Covid vakcinák közös beszerzése mintájára egy közös alkupozíciót vesz majd föl az EU, ez ugye az Európai Bizottságnak a pozícióit erősíti, akár csak a Covid vakcináknál, hogy ő akkor közösen tud 450 millió ember nevében alkudozni, és nagy beszállítókkal komoly szerződéseket kötni. Ugye ez most az új nagy hír, hogy mindezeket meg fogjuk erősíteni, ami nem csak a függetlenséget erősíti, hanem egyáltalán azt, hogy az EU az akkor most már tényleg ne egy széttag volt, hanem közös egység legyen, ha van közös érdek. Ezt akartam kérdezni, hogy azt mondta az előbb, hogy az Európai Bizottság megerősödhet. Ez azt is jelenti, kérdezem én, hogy vannak bizonyos típusú regionális vagy egyéb együttműködések. Ezek akkor egy kicsit hátrébb szorulnak? Az Európai Unió egészét tekintve, tehát most nem kívánok belemenni abba, hogy most akkor, hogy a V4-ek egyébként maguk között hogyan állnak, hanem mégis azt mondjuk, hogy ez magán az Európai Unión belül a különböző ilyen típusú kisebb-nagyobb együttműködések háttérbe szorulnak-e? Minden bizonnyal. Az, amikor 27-en egy nagy ügyben képesek egy együttműködési keretet kidolgozni, azt alkalmazni, mert talán ezt még jogszabályba is tudják önteni, az nyilvánvalóan ezt erősíti a közös tudatot Portugáliától Észtországig bezárólag. Ez jó.
Ettől függetlenül természetesen a balti államoknak a logikája, ugye most a három tengerbe előjön, hogy akkor a keleti szárnynak, volt posztkommunista keleti szárnynak egy együttműködési logikája legyen némi amerikai háttérmozgással. Ezek természetesen megmaradnak, Visegrádnak is, bár gyöngülő módon a mostani látványok alapján, de mindig valamilyen jövője esetleg lehet. Tehát én nem hiszem, hogy teljesen le kell írnunk a regionális együttműködést, de valóban ez nem az ő erősödésükről szól. Tehát akkor ez azt is jelenti, hogy Európának azért is kell, nem kellene, tehát ennél sokkal szigorúban kell fogalmazni, tehát kell megerősödnie, mert hiszen most bekerült egy olyan helyzetbe, hogy egyik oldalon ott van az Egyesült Államok, most itt van egy orosz-ukrán konfliktus, és egy kicsit messzebb tekintünk a térképen, ott van Kína. Tehát ebben a katyvaszban kellene Európának megerősödnie, és valóban egy igazán gazdag és erős közösségként fellépnie. Ez így van. Ezért én azt gondolom, hogy ami nem egy napi téma, de a háttérben nagyon fontos, ugye a napi politikai témák mellett, szerintem megpróbálja erősíteni azokat a gazdasági nagy programjait is, amivel erősödni tud, ez jócskán ráfér. Hiszen a kutatásfejlesztéstől kezdve a versenyképességen át önmagában a gazdasági növekedése is problémákat hoz, hiszen hogyha hosszú távon azért vagy 0,5%-a gyöngébb az európai növekedés, mint az amerikai, az már nagyon nem jó. Igen. Úgy mondta ezt a kutatásfejlesztést, ő mégiscsak egy gyakorlati szakember, mármint abból a szempontból is, hogy az európai mozgástereket jobban ismeri. Nagyon bulváros lesz, amit kérdezek, de le lehet fordítani a kutatásfejlesztésnek az erősítését mondjuk akár az átlagpolgár szintjére? Tehát, hogy megértsük azt, hogy ez miért olyan jelentős, miért fontos, mert az emberekkel kell ezt megértetni. Igen, ugye hát sokszor azt szokták mondani, hogy ezek a hatalmas kutatásfejlesztési pénzek, amik a közös költségvetésből egyre nagyobb összegben jönnek ki, és a hagyományos agrár és kohéziós feladatokat szorítják vissza százalékosan a közös pénzekből. Ezek ugye azért fontosak, mert mindenkinek jó lesz, de ugyanakkor az a kritika is teljesen jogos, hogy ezt az elsősorban a gazdagabb nyugat-európai államok maguknak szedik be, hiszen olyan kutatási programok vannak, amiben a keletiek nem nagyon tudnak csatlakozni, csak messziről szagolják, de hát azért sok ilyen program volt, ugye Ariane program, Műhold program, sokan elfejtik, hogy Galileo Műhold program is egy ilyen közös programként indul ki, csak az, hogy lefordítsuk, és most már egyre nagyobb szerepe van például a nagy kutatásfejlesztésen belül, tehát nem csak azt kell képzelni, hogy valami laborokban fizikusok ott valamit nagyon kutatnak, hanem például az orvostechnológia és biotechnológiai kutatás. Ugye a Covid kapcsán is, és nagyon sok más kapcsán, konkrét kutatások, rákkutatások is úgy zajlanak, egyszer biztos majd valami jó eredményt is hoznak. Tehát egy nagyon komoly, a mindennapok életére is lefordítható kutatási programok is vannak, én csak ezt akarom mondani. Világos. Meg dízel, meg üzemanyag, meg egyéb vonatkozásokban vannak programok, amiknél ugye most a megújuló is hátra mögött egy téma, de úgy általában a versenyképességet szeretik erősíteni, tehát nem csak zöldségprogramok vannak, vagy zöld ügyek, vagy digitális programok egyetemek és nagy bevonások között, hanem ilyen napi életet érintő is. Dízel üzemanyag. És most akkor nézek nagy szemekkel is kérdően, mit lehet tenni? Beszélnek arról, hogy megújuló energia, ön is az előbb említette, atomenergia. De hogy lehet a függőséget csökkenteni, vagy van ennek valami esélye? Vagy nem áll föl annak a veszélye, hogy egyik függőségből a másikba esik Európa? Hát ugye mi szeretnénk a kecskét és a káposztát is behozni, tehát az azt jelenti, hogy a külpolitikai függéseket most ugye pont az oroszok szereplése kapcsán ez került előtérbe. Ezt kicsit gyöngíteni, és akkor az mindent megér. Máskor azt mondjuk, hogy a széndioxidot, a CO2-t gyöngítsük, akkor egy kicsit bejön egy atompozitív lobby. Igen. A múltkor be is hoztuk, hogy megújulónak is minősíthető, mert tényleg nem csinál CO2-t. Akkor máskor az jön, hogy csak az igazi megújulók, amik ugye klasszikusan értelmezünk, így szél és víz és geotermia és nap,
Csak az a fontos. Ugye most még egyelőre ott tartunk, és ezt ugye itthon is nagyon sokan hangsúlyoznak, hogy a tagállami úgynevezett energiamix, igen, az a tagállam dolga, abban még ne szóljon bele az EU. Ugyanakkor nyilvánvaló, hogyha mondjuk egy közös beszerzéseket akarunk hát megcsinálni, erről, akkor ebben az EU is azért bejön, hogy te mennyit akarsz. Ugyanaz, mint a Covid-nál, hogy most akkor neked hány millió vakcina kell. Itt is akkor majd bejön az, hogy akkor te most mennyi köbmétert akarsz, meg hány petazsolt, meg egyebeket, akár olajból, akár gázból, akár másból. Lehet, hogy meg később az uráni ércekre is lesz ilyen közös beszerzés, ki tudja, mert ugye az EU tagállamok azt is nagyrészt importálják. Tehát ezek mindig más téma jön elő. Az alaptéma, amikor nincs éppen egy aktuális sztori, akkor az a versenyképesség, hogy hogy tudom a leghatékonyabban előállítani, például az energiát magamnak. Értettem. Tehát azt, ha jól értettem, azt mondja, hogy mindig az aktuális helyzet dönti el, hogy most éppen ebből a mixből, az energia mixből melyik az a csoport, lobby, amelyik éppen megerősödik. És az a legfontosabb, hogy folyamatos legyen az ellátás. Azt tessék nekem megmondani, és megint frázisnak tűnik, meg csacsinak tűnhet a kérdés, de ha belegondolunk, mégsem az, mennyire jó ma az Európai Unióban benne lenni, nem csak az országnak, nekem, önnek, mennyire éri ez meg nekünk most? És nem frázis, tehát tényleg nem frázis a kérdés. Nem, persze. Becsei úr pontosan tudja, hogy hogyan gondoltam. Igen, ez egy teljesen jó kérdés. Én azt hiszem, hogy sokkal többek vagyunk uniós polgárként és uniós tagállamként is, mint közösség, mint anélkül. Vannak ennek ilyen napi vonatkozása, amit ugye a különböző propagandanyagok mindig mondanak, hogy Schengen részei vagyunk, vállalkozhatunk, utazhatunk, munkát vállalhatunk, sok minden más. Ugye van, aki ennek a veszélyeit hangsúlyozza, hogy elszívják a munkaerőmet, behozzák az importárut, tőkével égáznak egyebek, ugye, mert szabad tőke mozgás van. Én azt hiszem, hogy azért, ha nagyon megnézzük hosszú távon és 20-30 éven a uniónak a konvergenciát vagy a kohézióját, például a gazdasági oldalon, most azért belül igen, és más oldalon is beindul ez, de mondjuk gazdasági oldalon, akkor van eredménye. Egyre kevesebb régió van az átlag 75%-os fejlettsége alatt, 50%-os fejlettsége alatt. Azért, ha nem lennénk tagok, valószínűleg a munkanélküliség nagyobb lenne. Hosszú távon ki lehet sokat mutatni. Rengeteg a vita, rengeteg a baj. Ugye van, aki az angolokat nézi, hogy milyen jó, hogy kiléptek. Ők egy világbirodalomban élnek, egy nagyon fejlett államként, most is kiépítenek egy önálló birodalmat, ez a mi esetünkben azért nem áll fönn. És én azt gondolom, hogy a főzárkózási szolidaritásnak most még nagyon sok eleme fönnáll felénk. Elég, hogy csak mondjuk valaki lefordítja elég durván pénzekre is, de más főzárkózási elemeket is én el tudok képzelni, ami jó. A diákjaink Erasmusszal járják fél Európát, ide is jönnek, tehát én is tanítok nagyon sok idejövő Európai Uniós, és kíváncsiak ránk, ide jönnek egyetemre fél évet tanulni, egy évet. Ez szerintem mindenféleképpen nagyon jó, mert ha hazamegy, akkor egy valamiféle pozitív benyomást az itteni romkocsmákon kívül is visz magával haza, és ez az életét is el fogja kísérni. Tehát látja, hogy itt késő világban eszünk és egyebek. A keleti tagállamokban. Akkor kérdezem úgy, hogy és a bővítés, tehát, hogy mit ér egy olyan Európai Unió, hogy most tételezzük fel, hogy itten folyamatosan megy a bővítés, amiben mindenki benne van. Tehát az a kérdés, hogy jó-e, ha mindenki benne van, vagy legyenek olyanok, akik egy kicsit bent, nincsenek bent? Ez is egy állandó vita. Azt látom, hogy most a bővítés leállt, bár a bővítésnek van a belső dimenzió is, pont az euró és a Schengen, ugye most a horvátok és a bulgárok egy két éven belül belépnek, és azért a magyar-lengyel cseh trió ebben a szempontból magára marad, ami azt jelzi, hogy nagyon sokan főzálkozó országként is úgy látják, hogy van értelme a belső integráció folytatása.